Már csak pár pillanat és kezdődik a heti tévé reggeli ébresztő műsora, a Pirkadat. Ön a Pirkadatot, Magyarország legújabb reggeli műsorát látja. Élőben a stúdióból jelentkezik Brajer Péter. A Pirkadat mai vendége... Gordon István lengyel szakértő, hazánk kulturális intézeteit éveken keresztül vezette, egy igazi diplomata, kultúrlény. Tőle kérdezem, hogy mi újság Lengyelországba, hasonló cipőbe evezünk, hetes cikkely nekik, hetes cikkely nekünk, lehet, hogy egyszerre pendelítenek ki minket az Európai Unióból, vagy lőn csoda, és mindannyian maradunk, és akik minket küldenek el, végül ők kényszerülnek megváltozni. Hát a kipenderülés az nem fog ilyen gyorsan menni, remélhetőleg, ugyanis valóban mindkét ország ellen, ugye most már rövidesen itt a tárgyalások is megkezdődnek, nem csak a megindítása a hetes cikkelynek. Az Európai Unió számára természetesen Lengyelország már csak méreténél, gazdasági potenciájánál fogva is lényegesen fontosabb. Tehát fontosabb, gyorsabban foglalkoznak, és többet foglalkoznak Lengyelországgal. Nekem volt egy nagyszerű ötletem, ezt bunyosan mondom magamnak, sajnos megvalósíthatatlan, de arra, hogy a két országot eltávolítsák az Európai Unióból, szerintem belátható időn belül nincs lehetőség, ugyanis egyhangú szavazásra van szükség, és ugye mindkét ország. Arra is beszélve, hogy mindkét ország Európának a szerves része, stílusunk az Európai Unió, van, akinek nem tetszik, ahogy viselkednünk, de hát szélazsi. Pontosan így van. Ami éppen egy aktuális Európai Uniós kérdés, az Európai Tanács elnöke Donald Tusk, aki pár évvel ezelőtt még Lengyelország kormányfője volt, éppen tegnap volt kötelezve arra, hogy megjelenjen a Varsói Kerületi Bíróság előtt, egészen elképesztő dolog ez, és még mindig a mindennapos, már engem is szerintem unnak előbb-utóbb a nézők, a Smolenszki tragédia kapcsán, most az ő néhai, nem néhai, mert él még, a volt kabinetfőnökét vádolják, avval, hogy őnek is része volt a szerencsétlenségben, amiről ugye tudjuk, hogy meghalt az akkori államfő. Tusk egyszerűen csak már annyit mondott tegnap, jóval többet is, de a lényeg az volt, hogy tulajdonképpen nem a kormányfő határozza meg az államfőnek az utazásait, mert különben is Lech Kaczyński, a néhai elnök, ő a szerencsétlenség áldozata volt feleségével együtt, néha-néha túllépte a törvény adta lehetőségeket, nem akart ő ez ellen egy szót se szólni, de exponálni akarta magát külföldön, így fordulhatott elő, hogy a hivatalos ünnepségek azok 2010 április 7-én voltak, amire kiutazott Tusk elnök, és magával akarta vinni, vagy együtt akart utazni Kaczyńskival, de Kaczyński nem volt hajlandó, ő önálló lény, tehát ő külön akart menni. Azt hiszem, hogy Lengyelországban most nem is ez a fő beszéd téma, bár eléggé furcsálják az emberek, hogy ezt a feladatot kell, itthon kell a feladatát teljesíteni a bíróság előtt Tusk elnöknek, hanem sokkal inkább az, hogy hosszú-hosszú idő óta először fordult elő, hogy az ellenzék olyan közvéleménykutatások szerint, és ezek nagyon stabil közvéleménykutatások, havonta jelennek meg a különböző eredmények, legalább négy-öt olyan komoly közvéleménykutató létezik, amelynek az eredményeiben a lengyelek nagyon is megbíznak. És most fordult elő hosszú-hosszú idő után, hogyha ma lennének a választások, illetve e hét végén így szokták hivatalosan mondani, akkor bizony az ellenzék győzne, tehát a Kaczyński féle PISZ, a Jog és Igazságosság pártja nem tudná tovább folytatni a kormányzást, és ez a változás egy hónapon belül azt lehet mondani, hogy 10 ponttal változott, ugyanis 5%-kal esett a Jog és Igazság, a kormánypárt, és az ellenzék 5%-kal emelkedett, ami egy fantasztikus változás, de ugye jól tudjuk, hogy a világon csodák nincsenek, Lengyelországban sem, és hát mindennek megvan a maga oka. Én mégis hetek óta keresem annak az okát, hogy miért kellett ezt az új törvényt elfogadni, amivel sikerült Lengyelországnak, aki barátságokat szeretne építeni, magára haragítani a demokratikus világot.
Melyik törvény? Most nagyon több olyan törvény azt van. Azt a törvényt, amelyben nem lehet a lengyel koncentrációs táborokat lengyel koncentrációs táboroknak hívni, amiben mintha úgy tűnik, hogy a történelmet egy kicsit megigazítani, felülírni, jobb szemszögből kívánnák bemutatni. Igen, hát nagyon sok támadás érte Lengyelországot, ezt a lengyel törvényt, amelyet nagy tiltak. De ezt nem tudták előre? Nem. Nem. Azt állítják, hogy az izraeli féllel, tehát Izrael állammal ők korábban hónapok óta megbeszéléseket folytattak ebben a témában, és Izrael nem tiltakozott ellene. Nos, ez egyszerűen elképzelhetetlen. Nem tudom, hát hiszen a tárgyalásokon ezek nagyon szűkörű tárgyalások voltak. Tehát de azóta megszólaló izraelek ennek az ellenkezőjét bizonyították. Abszolút az ellenkezőjét. És az Izrael államának az elnöke Auschwitz-Birkenau-ban elmondott beszédében külön kiemelte ennek a lényegét, hogy voltak olyanok, akik segítettek, de a többség nem segített. Nyugodtan mondhatjuk azt, hogy nem tudom, hogy igaz, de mondhatjuk azt is, hogy figyelemelterelés más dolgokról, a belső helyzetről, mert azért ott eléggé forr Lengyelországban is a levegő. Nagyon sokat lehetett hallani az elmúlt években, évtizedekben azt, hogy lengyel koncentrációs táborok, hiszen mindenki tudja, a józanul gondolkodó ember tudja, hogy Auschwitz, vagy ahogy lengyelek mondják, Oswiecim, ez egyértelműen német tábor volt. Német koncentrációs tábor a lengyeleknek, ehhez annyi köze volt, mint bármilyen más nációnak. Az ő területén elfoglalt területek, az ő területükön hozták létre Lengyelország területén ezeket a koncentrációs táborokat, és előfordult, hogy a nagy talongásban, persze idézőjelben mondom ezt, méghozzá magasrangú kormánytisztviselők, külföldiek, vagy esetleg államvezető, államférfiak szintén ezt a terminus technicust alkalmazták, hogy lengyel koncentrációs tábor. Vannak arra utaló egyértelmű jelek, hogy a történelmet egy picikét át szeretnék írni, hisz, de konkrétumok nélkül ugye nem lehet az ember. 2016 történt az eset, hogy a televízió nyilvánossága előtt jelentette ki a lengyel oktatási miniszterasszony, hogy nézzük meg azért, hogy mi történt, hogy valóban a lengyelek öltek-e meg zsidókat, németek. Egyáltalán létezett bizonyos koncentrációs tábor, egyáltalán bizonyos helyeken előfordultak-e pogromok, hiszen tudjuk, hogy pogromok pedig nem is kis számmal háború előtt és háború után is voltak Lengyelországban. Mégis a lengyel vezetés hogy látja erre a megoldást, hisz most már nem csak Izrael, az Amerikai Egyesült Államok, Németország, Európai Unió országaiból is többen tiltakoztak. Egyértelmű volt, hogy nagyon sokan tiltakoztak ellene. Próbálnak kicsit visszalépni, meghátrálni, de amíg egy hivatalos felszólítást nem kapnak az Európai Uniótól, hogy ezt a törvényt is. Én akkor most hivatalosan felszólítom, hogy kapcsolja ki a telefonját, igen, tegye repülési módba. Igen, elnézést. Mert lengyel bajtársai közben üzenetekkel látják el, és esetleg valami igen, nem ide illő igen, üzenetet küldenek. Igen, már nem fogok kapni üzenetet. Mi a megoldás? Hisz ön éveken keresztül élt ott, ön tud úgy gondolkodni, mint egy lengyel. Nekem veszőparipám az, hogy a lengyel, én lengyel mániákus vagyok, lengyel szerető, nem véletlen, hogy 16 évet töltöttem ott, és nagyon jól éreztem magam. Engem ugyanúgy érte. Pedig sorba kellett állni a vasallóért is, és a kenyérért. Mindenért sorba kellett állni, nem csak a vasallóért, kenyér, a tejért is. Pont amikor éppen kisgyerek, egészen kicsi gyerekeim voltak, ettől függetlenül egy nép mentalitását kell szeretni. Ugye azt mondják Lengyelország az És mind a két gyerekből sikerült világsztárt nevelni. Hát ha
elfogulatlan vagyok, akkor igen, két fantasztikus világsztárt sikerült nevelni valóban. Ha elfogulatlan akarok lenni a gyerekeimmel, akkor azt elmondtam, ha lengyelekkel, akkor azt kell mondanom, hogy nem rosszabbak ők, mint bármelyik más náció, nem jobbak, mint bármelyik más náció. Egy rendkívül agilis név, én nem szeretek általánosítani, de egyszerűen az antiszemitizmus ilyen kislétszámú zsidóközösség mellett tulajdonképpen nincs igazi táptalaja. Vannak a nacionalisták, főleg a nacionalista, úgymond nemzeti érzelmű fiatalok, akik évente egyszer fölvonulnak egy nemzeti ünnep alkalmából, harsogják a zsidók haza Izraelbe jelszavakat, de tulajdonképpen egyáltalán nem érezni Lengyelországban. Nincs szükség. Lengyel nép zsidó múzeumokra, emlékhelyekre hatalmas összegeket költ, akkor lehet, hogy ez kiveri a biztosítékot náluk. Nem jutnak ők annyira szóhoz. Én csak azokat a dolgokat tudom elmondani, hogy amikor 1968-ban a zsidókat elüldözték Lengyelországból, akkor egyirányú menetjegyet kaptak, útlevelüket elvették, és ennek az emlékére pozitív értelemben 50 évvel később Lech Kaczyński, aki ő volt a repülőszerencsétlenség áldozata Smolensknél, ő volt az, aki a televízió és a rádió nyilvánosság előtt arról a pályaudvarról, mert egy bizonyos pályaudvarról ennek is megadták a módját, ha 1968-ban a lengyel kommunista vezetők, ahonnan el kellett utazni a zsidóknak, a Gdanszki pályaudvarról, ezen a pályaudvaron tartott egy beszédet, egy szívhez szóló beszédet, és hazatérésre szólította fel, kérte azokat a zsidó állampolgárokat, illetve leszármazottaikat, akik még mindig úgy érzik, hogy igazi lengyelek, jöjjenek haza, útlevelet kapnak, újból visszakapják az állampolgárságot. Én szeretem ezeket nézni. Vagy és jöttek sokan? Kérem szépen a következő kérdést. Nem jöttek sokan, valóban. Nem jöttek sokan az ünnepére, mert egy hatalmas ünnepség sorozat volt. Arra sokan hazaérkeztek Lengyelországba, valóban. És egy egészen más hangulatot lehetett érezni ezekben, de atrocitás. Akkor nem volt ezeknek a nacionalista fiataloknak szavuk. Kedves nézőim, az elmúlt 15 percre beszélgetünk. Gordon István, lengyel szakértő, aki éveket ért, vagy 16 esztendőt Varsóba, úgy ismeri Varsó utcáit, mint a tenyerét, sőt, úgy is gondolkodik, mint a lengyelek, hisz a nyelv birtokába is van. Volt stúdiónk vendége, visszavárjuk, és így önön keresztül lassan megismerjük a lengyel népet és szokásait. Köszönöm szépen a lehetőséget. És mielőtt véget érne a Pirkadat politikai magazinműsorunk, ígértem önöknek, hogy lesz egy gyönyörű színfolt. Következő vendégünk egy operett primadonna és a férje, Leblanc Győző és Tóth Éva. A primadonna és Leblanc Győző következnek, tartsanak velünk, vidám percek következnek.